Sziasztok, Bence vagyok, és ez egy nagyon hülye gyerek, le kell videózni. Mindjárt elkezd hülyéskedni, de nagyon durva. Megy majd channelre. Így írom. Hallottok? Aha. Azt írta az gyerek. Hát, csak Tamás. Jó, hogy van egy olyan gyerek, hogy csuhalja át. De szép gyerek, komolyan. Jó, Zsolt. Felrakhatsz a textúraknak készítési videót is. Textúra packet annyira nem tudok csinálni. Akkor majd én. Csak azért, mert azért kerestem egy gyereket, mert ha elkezdődik egy suli, akkor már nem tudok képelni. Szinte semmi. Ez vicces. Hú, könyörgöm, mondd azt ugye, Bence, hogy veszed. Én veszem. Jó, igen. Föl is jó őket a YouTube-ra, de lefagyott a képük. Nagyon durva. Na geci. Ez nagyon durva. Remélem kapunk egy szép copyrightot a fejére. Jó. Mondjad. Zsolt. Gyere beszélj külön. Maradjunk, hagyjátok, hogy megbeszéljük.